Hello, sziasztok! Fogják kezdeni állomásút a fonti végszakra letapunk kezdi hétvégének a Balaton Intenzíválta, illetve itt van közvetlenül a buszpály, tehát az elszálltok a basszútól a buszokat, és hogy hagyjátok, szerintem ne hagyjátok egymást kapni itt a bemondó, de akkor nézzük az állomást. Szokásos emberben sajtpapírra, és akkor ilyen a közhely buszállomás, nincsen nap, beálltam egy kis B-buszában, biciklitáló ott van, kijelző, melytok, és ugye a Balaton Intenzívban kétánként is már itt között is továbbítottak, ahová persze csak védettségi igazolvánnyal rendelkezők mehetnek be, illetve már van rajta első osztály is. Akkor ez mutatál egy vágányba, ez a első vágány, amit ugye nem aztán az a vetővonat, eljöttem, 349-es BZ a elején a Gigantva, a 144-es a végén Baretro amíg jön fel a helyén volt, és ugye Gigant volt úgymond elfogadva becsi. Aztán tetszátok, hogy egy DD-s kocsi, akkor két BO, egy A kocsi, akkor az a fejtett pannon és két kompot és a gigantos elő volt, és akkor elrepeltem mennyi tapott helyeken, mint a végok. Én egy tapott, és utána meg Győrbe, és ugye innen Balatonszentgyőr Budapest DDR-től, tehát a 30-as vonal, és a Balaton minden, ettől meg hát vannak Keszely-Tapolca személyek is, tehát és Keszely-Balaton bizony zenhőke, ez már is terveztem be, így hosszabb ezzel azt a kis BZ-be elszedni. Elbúcsúzik, azt hát engedélyezhetek, tudjátok, lehet lájkolni, diszlájkolni, feliratkozni, és persze kommentálni. Találkozunk majd legközelebb videón, legyenek jók és sziasztok!